Gyertek ide vele. Van nyomas kisebb a mozgási helyünk, a mechanika nem változik, jó srácok? Speart ütjük. Ki a Speart? A Spearrel nem kell annyira kifaladni. Így van. Gyere közelebb, izé. Dude. Dani, gyere ide mellé. Jövök. Speart üssük, legyetek szívesek. Jó. Még egy Spear, most kell szókolni a fehéret elsőnek. Utána húzzátok ide-vissza. Hát most a hold. Ja. Tok ide-vissza, vagy vigyük át most oda? Ide-vissza. Maradjunk itt, nem? Itt törik meg a sarokba. Úgyis középen kell szókolni. Izé, valami főződés. Itt van. Ott az. Oda kell húzni, akkor Lehet, nem tudom. húzzátok ide. Tankok. A főződés. Nézzük meg. De hova A melyik kéknél. színre? Ja, jó. Kéknél van egy edény. Vissza oda, hova az előbb. Ott nézd meg, ott van egy edény. A druid tank. Gyertek. Karikások, gyere minden karikás. Csük ki a hátsót is. Ja, hogy most az edény a cél? Próbáld meg. Szókoljuk be a tankot ott. Tank. Az. Na, vidd át a túloldalra és üsd agyon a másikat is. Annyi az a piros körű valahol. Gyertek, megyünk, jó? Spear lesz, állj meg vele középen. Spear miatt. Gyertek. Tehát akkor szét kell vele csapatni az bödönt. Jó. Igen. És akkor 4 van. Aha, akkor 4 darab van. Jó van. Igen. Szókoljunk most. És akkor majd megyünk tovább. Jó, leszettem nullat. Felserek oda a druid Jó. tanknál, utána megviszed a piroshoz, jó? Igen. Csapassuk, gyertek ide mindannyian, gyertek range-edek is. Nem fáj annyira, itt vagyunk, healerünk. Csaba az nagyot húz. Bácsi is, én meg el vagyok. Most. Még nem, ez a spear. Ja, de. Szétütötte. Akkor jó, akkor mehet, majd Jó, húzzák oda, légy áthúztam, szíves. áthúztam ide. És akkor gyertek, megyünk utána. Jazzatok azért. És akkor ez megvan, akkor burstöljük, jó? Elég erőteljes. Mire rá az edényre? Gyertek rá az edényre? Hát, Így jó, itt így. mindegy. Valamivel csak szétüti, nem? Ó, akkor vissza kell újra húznunk ide. Igen. De most szókoljuk be az Várd meg, mert még most ilyen szarozik. Ezt te mindjárt kapod a rest. Nyugodtan. Gyertek mindenki a piros X-re. Azaz, maradj itt, maradj. Gyere, azzal a kicsi karakterre ott hátul. Azaz, oké, megvan, jó. Csük le a speareket, akkor mehet tovább a mechanika. Amit nem tudunk megcsinálni Csira, azt majd legközelebb. Spear jön, 2-1. Jön a spear, spearesek. Tettem. Igen, kezd fájni. Igen, na azt egy kicsit izé. Lassúak vagyunk damage-be. Híresek nagyon figyelnek. De mennyi idő van még egyébként? 5 perc. Így van. Meg lesz. Amúgy csak gondolom, hogy
Majd lesznek ilyen fájdalmas csapások. Hello. Ücső. Ücső. Alig. Éresek össze. Na hát nem bírtam volna már itt kivárni. Be kellett menni középre meg. Lókoljuk be a lilát. Belehalok? Nem, mégsem. Ha Yeah. megvan. Meg is van az acsi. Ott van az a Source Free. Vagy mi az a... QRT, vagy mi, hogy ki kimondani. Mindegy, az. Oké. Megkaptátok? Meg ma látom Meg. mindenki. Inveljük be mérgest. Nézzük akkor. Harmadik a kígyó. Ott el kell mennem oldalra, föl kell vennem a békát. Igen, de 30. Azt írja, Mindjárt. hogy 30 békát. Ugye szétnézünk. A 30-at kell megölni, nem? Egy békát tudsz fölvenni, és azzal jönnek Hát a... megetetni a bosszal, fel kell utoltatni, vagy valami ilyesmi. Tresselőt Meg- nyomolok egy Sunstone-t. Megetetni azt írja, hogy meg... De minek a szum? Ja, mérges? Mérgesnek. Neked is mondom mérges, jövő héten Glory-ra ütjük ezt a izét. Most megcsináltuk az első két boszt, de meg fogjuk veletek is csinálni. Jó? Oké. Ez az Fear. Oh, Amit nem tudunk most, az megmarad jövő hétre, és jövő héten mindenki minden fog jönni, pontosan az achievement mi. Utána már nem fog érdekelni ki mi, csak menjenek le. Természetesen továbbra is akinek boa esik, az a saját tulajdona. magyarul nekem kell, hogy adja. Neked, te meg nekem átadod, mert te jó fiú vagy. Igen. Pont erre gondoltam én is. Szerencsére. Mindenki tartsa meg is adja el, minél gyorsabban váljon meg tőle. Vagy pedig használja fel gírnek. Így van. Inkább a goldocska az előny. Ez többet érje. Főleg most már. Ó, oh, jó, akkor fogom a koponyát, jó? Basszus. Nem terveztem még ilyen gyorsan húzni. Nem baj. Jó van. Ha valakinek biztos... 2 nő. Azután. Azért oda kell figyelnem magamra. Hát itt persze. De legalább dobna egy rohadt boét ez a szar. Hajdálja tőlünk. Jó? A trash után ne húzzátok be a bosszt, én még szétnézek. A trash után, jó? Hogy hol van ez a béka? Valahol itt van Itt van oldal. valahol oldalt. Itt. Jaj. Majdnem tovább ugrottam. Húzom a bal oldalát. Necro már megy érte. Itt van. Menj érte, keresétek meg, vedd fel! Jelővel hílellek. Most mi a Valahol. mehet? Hát tedd, Necro. Fölvett. Van ott egy béka.
Ott volt egy béka ezek szerint, igen. Most megnézem itt. Közben trasheljetek.